szép mindenkinek! E menyegzős házban összegyűlt kedves vendégeknek! Vigöröm szárnyaljon, szálljon fel az égig! Az Isten áldása legyen rajtunk végig! Kedves vendégek, az asztal meg van terítve, kés, kanál, villa, minden elő van készítve, kérem telepedjenek le melléje, hisz Frédi barátomnak is meg kell még melegednie. Kinn a konyhában már zaklat a szakásné, ha sokat várunk, minden hűlni. Nos, a muzsikus barátaim, szóljon át a tus, ezzel át dicsértessék az Úr Jézus Krisztus. Csakiga! Isten nevébe ime megérkeztem, tudom azt mondják, nagyon is jól tettem. Itt van hát a leves az ételek alapja, emelkedjen meg hát hozzá mindenki kanala. De kérem, vegyék el tőlem ezt a tálat, mert olyan forró, mint a tűz, aki mögöttem jön már egy se. Hátam mögött jó néhány fehér nép vagyon, kinek a tál süti a kezét, jaj de nagy. Ezért hát előttünk ne tántorogjon senki, mert a nyakát könnyen leforázhatnék. Kedves vendégek, ezen levesből vessék meg az ágyat, amihez én kívánok, nagyon jó étvágyat. Öregény úrunknak azt szeretném kívánni a nász éjszakára, hogy a kedves felesége lába is úgy álljon az ágyba, ahogy egy két kanál áll a tálba. Ha a kedves felesége lába nem így áll az ágyba, ahogy egy két kanál áll a tálba, csapjon rá a püspök falatjára, akkor majd talán úgy áll a felesége lába az ágyba, ahogy a két kanál áll a tálba. Jó étvágyat kívánok! Halomszót, uraim! És hölgyeim, és tiszteletem, és asszonyom! Finom tyúkus hoztam paradicsom mártással, szegény állat csak 30 évig gubolt a szomszédasszony kakasába. Gyengesége miatt a buzát megnevette, egész életében csak a tápot tehetett. Itt meghozom a gombamártást, melytől a vőlegényünk megmátsza a párját. Lász nagy uramék is másszanak meg egy görbe fák, a kék vőfér a kis csikó édesanyját, a régi barátom meg valami szabadon maradt kis nyár. Jó évvel! Köszönöm! Vissza suhás ifjú pár, ide állok elétek, esküvőtök ünnepnapján köszöntelek titeket. Kívánom, hogy legyen boldog páros életetek, és a Jóisten áldása legyen mindig véletek. Rigolett, itt ülsz most előttem fehérben, fejeden fátyol volt, szívedre nagy öröm és boldogság. Leány életednek a mai napon vége, hisz azt letetted nemrég az oltár elében. Mert itt ül melletted Attila, akinek hűséget ígértél egész életedre. Attila, arra kérlek téged, szeress feleségedet, mint minket az Isten, mert egy világot találtál, s azt ne hagyd elhervadni, szeretettel gondolj, és segítsd virulni. Mikor az élet útján majd kéz a kézben jártok, együtt keresitek majd a boldogságot, azt ne felejtjétek, Isten életetekből, ki sose hagyjátok. Vőlegény, mennyasszony, ki itt ültök ketten, kívánom, hogy értessen titeket az Isten. Legyetek a földön szerencsések mindig, és szeressétek egymást úgy, ahogyan illik. Kedves vendégek, töltsenek italt poharukba, ígyunk az ifjú párra, boldogságukra, s majd a megszületendő apróságukra. Éljen az ifjú pár! Még 2 perc türelmüket kérném szépen. A polgári szertartás keretében a szép időjárás miatt, ugye, elmaradt az a pillanat, amikor a vőlegény és a menyasszony egy közös gyertyát meggyújtanak, ami ezután a közös életünk útját jelképezi. Álljatok fel, légy szíves! És arra kérlek benneteket, hogy minden évben, május 25-én
este, vagy bármelyik időpontban. Gyújtsátok meg ezt a gyertyát, ha csak 2 percre is, de gyújtsátok meg, és gondoljátok el, hogy mikor és hogyan fogadtatok egymásnak örökösségét. Nagyon sok boldogságot kívánok! De hát földe a tust. A föld, úgy, szél nem földe. Szépen feldarabolva itt van a rétes, már az illatától nem lesz senki éhes. Egyenek csak sokat, vegyenek belőle, egészséges étel jót állok ére. Van közte túros, mákos, tökös, de a tökös az jó kemény szárával. Bízunk be, hogy a mennyasszonyunk is megkapja majd hajnal hasadtával. További jó éjfájt kívánok! Ma az esküdtévelek napja van az ifjú pár számára. Eddig komoly volt. Voltunk az anyakörnyezetű előtt, voltunk az Isten színe előtt. Most önök előtt is szeretném, hogyha esküdtenne mind a vőlegény, mind a mennyasszony. Szerintem a mennyasszony kezdje. Már csak azért, mert ő a vő. Tészíze sájától. Én csak főzőkanál eskünek neveztem el. Kapcs. Én beszélek hangosan mikrofon nélkül, te mikrofonban. Semmi más nem kell tenned, mint azt elismételni, amit én mondok. Egy baj van. Nem tudom, hogy... Azt tudom, hogy Bocskó Nikolett, de mi a hivatalos neve? Balogné Bocskó Nikolett. Jó. De én Balogné Bocskó Nikolett. Én Balogné Bocskó Nikolett. Ezennel megígérem mindenkinek. Hogy mostantól jó háziasszony leszek. A pasikat elkerülöm. Az uramat megbecsülöm. Azt mondja, hogy a gyerekeket jól nevelem. Őket soha el nem verem. A fodrásznál nem időzöm. Időben hazamegyek és főzöm. Férjemnek is jó lesz a sora. Mindig várja otthon finom, friss, meleg vacsora. Hülyeséggel nem nyaga... Ja, nem, várj! Dédelgetem, cirógatom. Úgy van, hülyeséggel nem nyaggatom. Isten engem úgy segélye. Köszönöm szépen. Apám gondoltam a kicsimre, hogy ez Jézusi van a hatalom. Na, szóval te vagy. Én Balog Attila az esküvőm napján fogadom. Nem iszom, nem nőzöm. Minden vasárnap én főzök. Én nem főzhetek. Munka után hazatérve bátor leszek. Amit az asszony főzött, mindent megeszek. Mit mondtam én? Ha az éjjel-nappal Budapest megy a tévében, Nem tüntetek, leülök csendben néha. A feleségem fényképét mindig magamnál tartom. És többet soha más nőre rá se nézek. Soha rá se nézek. Ja, és a legfontosabb, fizetésemet rendben hazaadom. És most jön a legszebb,
legalább naponta egyszer megdicsérem az anyósom. És hölgyeim! Itt áll mellettem az ékes mennyasszony, hogy menyecskefővel először táncoljon. Mindenki táncolhat vele egy kurtát, csak arra vigyázzanak, le ne tapossák a cipője sarkát. Gondolják meg, milyen drágáért hordták, éppen ezért jól tönnék meg pénzzel a markát. A táncot a lászlógy uram kezdi a többi ráért, húzzá cigány az új házaspárért. Erről megy a szó! Hölgyeim és uraim, egy kis figyelmet kérnék szépen. Van egy nagyon jó szokásom, nem tudom, hogy kinek tetszik, kinek, nekem nagyon. Meg szokott tetszeni az ifjú bárnak is. Ugye? Azt szoktam mondani, hogy az esküvő napján a vőlegény igába hajtotta a fejét, képletesen. Hát most a gyakorlatban is szeretném ezt szemléltetni. Azon kívül meg elég dolgos házhoz került, úgyhogy szegény gyerek húzhatja az igát. Szeretném bemutatni csak három körben, nem többet. Zene kísérletével is, ha kérhetem, akkor tapsoljuk ki szegény gyereknek, hogy biztassuk. Gyere, Gábor! Hajd meg, fia! Vissza már, nem sokat csináltam, de nem baj, maradok. Mehetünk tovább.